Most pedig Dzsongi fog nektek egy nagyon izgalmas előadást tartani. Ő ugyanis egy nemzetközileg elismert smink- és maszkmester, aki színházokhoz is tervez, illetve felügyeli mások sminkes munkásságát, illetve ugye hát oktat is ebben a témában. Rengeteg olyan produkcióban vett részt, ami később igazán elismert díjakat nyert. Ilyen volt például a Lobunel Memorial Awards, a Houston Comedy Film Festival, vagy a Westland Film Festival. De továbbá dolgozik ő magyar színházakban is, például a Kishercegben, a Dzsungelkönyvében, vagy a Homokbőkében is láthattuk már sminkes munkáit. Fogadjátok őt sok szeretettel! Köszönöm szépen a meghívást erre a színpadra, ugyanis nagyon jó barátsággal vagyok itt a szervezőkkel, akik már egy jó ideje mondogatták nekem, hogy neked itt a helyen a színpadon, hogy egy kis előadást tartsál itt a jó népnek. És elsősorban szeretném, hogyha egy kis tapsa bátorítsuk a kolléganőt, aki jön nekem modellt ülni. És tulajdonképpen nézzük, a mai téma ugye a testfestékek, arc és testfestékek, illetve hogy mi, hogyan is kapcsolódik ez a cosplayhez. Na, hogy kapcsolódik? Eléggé szorosan, hiszen ugye nagyon sok karakter nem normál bőrszínnel rendelkezik, hanem különböző színekkel rendelkeznek különböző karakterek, és a képen mellesleg a Padlás című előadásból a robottal vagyok lefotózva. Amikor terveztek egy sminket, mi a legfontosabb? Ugye, hogy a főbb karakterjegyeket megfogjátok, illetve azokat a vonalakat, amik jellegzetessé teszik azt a karaktert, azt az arcot, nem csak sminkbe, hanem ruhába, kiegészítőbe. Ehhez pedig a megfelelő anyagokat kell hozzáválasztani, és a megfelelő technikákat alkalmazni ezekhez az anyagokhoz. Természetesen ez nagyon sok minden függvénye, például, hogy milyen az arcbőrünk, mit szeretnénk elérni, mit szeretne a rendező látni, jól mondom, a színpadon. A karakter átalakítás 2D-ből 3D-be, ez mit is jelent? Ez azt jelenti, hogy nem egy papíron tervezek egy karaktert, hanem magunkat formáljuk át karakterré, tehát a karakter az ruha, smink és haj. Jelzem, smink. Mert nagyon sok karakterrel hiányolom a jó sminket, hiszen annyi időt és energiát fektettek abban, hogy az öltözék és a kiegészítők jók legyenek, nagyon sokszor ez a smink kárára megy. Na de, milyen egy jó testfesték? Egy jó testfesték a bőrrel rugalmasan mozog, komfortos érzetet ad, allergénmentes bőrbadrát, nem repedezik meg az arcon lévő, illetve a testen lévő hordás során, hanem rugalmasan mozog. Jól pigmentált, tehát ha én egy ilyen fuchsia pink színt használok, akkor ennek olyannak kéne lennie a bőrön is. Ezek nem, gyerekek, ezek nem azok a testfestékek, amik bizonyos élelmiszerláncokban lehet kapni olyan picike dobozkába. Ez ilyen színű. Majd meglátjátok, amikor elkezdek festeni. Sokáig megmaradt tartós, hosszas viseletnél könnyen javítható. A szépség hibája teljesen mindegy, milyen testfesték, milyen sminkről beszélünk, a mimikai ráncokban megmozdul, mert beszélünk, eszünk, iszunk, leülünk, nevetünk, és ott mindenhol óhatatlanul megmozdul a festék, bármilyenről lenne szó. Olyat nem találtok föl, ami nem mozdul ki a helyéről. Ilyenkor érdemes picit visszajavítani. Szeretném kiemelni, ez nem a festék hibája, ez az arc hibája, hogy mozog. Ha nem mozogna, akkor nem lenne megtörve, nem lenne elmozdulva a helyéről. Csokolom, itt vagyok, lehet kérdezni.
azért vagyok itt, hogy mindenkinek segítsek, mert az, amire te gondolsz, hogy jó lesz, az nem biztos, hogy jó lesz ahhoz a karakterhez. Kérdezzetek, bátran keressetek meg, ott a cápa zászlós szemesnél leszek az előadás után. A professzionális smink és a lakossági sminkről most nagyon nem fogok beszélni, de kiírtam nektek ide a diába a főbb jellemzőket, hiszen ugye a professzionális szint profi használatra van, az azt jelenti, hogy nem csak profik, hanem hobbi használatra is megfelelő, hiszen ez a ti hobbitok, ehhez kell, a karakterekhez kell szint választani, illetve a helyes anyagokat. Egy profi termék magas pigmenttartalommal rendelkezik, ezt annyiszor halljátok. Szerintetek mi a pigmenttartalom? Fiúk! Intenzív legyen, ugye? Azt mondtad? Erőteljes. Tudod, egy kocsit egyszer lefújsz, nem biztos, hogy jó, ha kétszer az már tuti jó, vagy falfestés. Na ez ugyanerről van szó itt is. Megtanulható a használat. Senki nem születik ecsettel a kezében, úgyhogy minden megtanulható. Én bátorítalak titeket, hogy egy alany mindig van a tükör előtt. Ti magatok. Otthon annyiszor roncsd el, amennyiszer akarod. A végén biztos, hogy jó lesz az eredmény, hiszen a sok gyakorlás rutint kell, hogy képezzen egy alkotásnál. Egy pár darab piktogram, no comment, szerintem mindenki ismeri, mindenfele találhatok egy csomó terméken. Ami fontos, ez a kis dobozka. A számodobozkában azt jelenti, hogy meddig jó valami, hogyha kinyitottad, és elkezdted használni. Gluténmentes, parabénmentes, vegán és cruelty free, vagyis nem bántjuk az állatokat, simogatjuk a cicákat, nyuszikat, ezek ilyen festékek, amikkel én itt vagyok kint. Légy maximalista, alaposan tervezd meg a karakteredet, használj profi az anyagokat, ezek érted vannak, ezek meghálálják magukat. Bátorság, és kér tanácsot. Mert tudjátok, lifelong learning, tanulni nem szégyen bármilyen korban sem. Egy pár kép, életkép a munkáimról, amiket minden évben csinálok, hívnak a Szigetre és a Soundra rendszeresen. Felismeritek a főső Jokert? Ő DJ Fisher, meg a sepje. Beültek, mert ott voltam éppen. Ő Ádám, ő pedig a Dzsungel könyvéből a farkas, az pedig egy klasszikus gésa festés. Halloween, ezt tavaly Halloween-kor követtem el, illetve egy gyönyörű szép manga. Sámán, nagyon varázsolt, nem is tudom, Sound vagy Sziget volt ez. Én különböző témában mindig én megkapom az inspirációs képeket, és én felügyelem és csinálom az összeset egy másodmagammal. És köszönöm szépen a figyelmet, és most jön ez volt az elméleti rész, és nézzük most a gyakorlatit, a távirányítót visszaadom a fiúknak, köszönöm szépen. Arra gondoltam, hogy a fehér szín az egy Jolly Joker, nem csak a Jokerhez való, hanem nagyon sok testfestéshez egy alapszínként használ. Testfestő bajnokságokon ezzel alapoznak a nagy sminkek alá, vagy a nagy testfestések alá. És arra gondoltam, hogy én most egy cukorkopanyát festek villám gyorsan az Andira. Tehát a testfestékeket tudjuk használni szivacssal, tudjuk használni ecsettel, benedvesítem az ecsetet, még egy kicsi víz. Mennyi vizet kell használni a testfestésnél? Ha buborékos, akkor sok a víz. Tehát ennek egy ilyen sűrű tejföl állaga van, és nézzétek meg, ennyit jelent a különbség. Tehát a fehér az fehér.
Fél koponyát kérsz, vagy egészet? Rám bízza. Itt rontják el. És még mindig van az ecsetben annyi anyag, hogy be tudom kenni szinte az egész arcot. Még egy picit fölveszek. Természetesen megígértem az Andinak, hogy utána kisminkelem, de szerintem lehet, hogy meg fog neki tetszeni, és azt fogja mondani, hogy ő bevállalja. Jól ismerlek? Bologat. Milyen gyorsan szárad egy testfesték? Általában fél perc. Ha szárazabban használom, akkor tudok így satírozni, és el tudom húzni. Ha túl sok a víz, akkor azt érezzük, hogy szalad lefele. Tudjátok, mint a falfestésnél, mint az autófestésnél, mint a padlófestésnél, mint a lakkozásnál, kerítésfestésnél, ugyanerről van szó, csak itt a felületünk egy kicsit más. Nyisd ki nyugodtan a szemedet. Nos. Ez volt az alapozás. Mindig meg szokták kérdezni tőlem, hogy mi az, amit úgy imádsz festeni. Mivel nagyon sokat sminkelek is, gyerekek, én alig várom a Halloween-t, mert végre nem csak szép dolgokat, hanem azt mondják, hogy rád van bízva, lehet kicsit durvább is. És mindig mosolygok, mert azt szoktam mondani a lányoknak, hogy I make you pretty, or I make you creepy, tehát vagy megszépítelek, vagy esetleg elrondítalak. Megmutatom az egyik szemén az Andinak, hogy hogyan lehet a feketét használni, mostsuk be. Tehát ez fekete, látjátok, egyszer húztam át. Most átváltok szivacsra, és megmutatom, hogy egy kisebb fajta szivacsra picit bevizezem, be a festékbe, más hatása van mindig a szivacsoknak. Az egyik vékonyabb, pórusú, a másik vastagabb. Az egyiknek ilyen effektje van, a másiknak az egyik ilyen nyomot hagy, a másik másfajta nyomot hagy. Mi van akkor, hogyha reggel megcsináljátok a sminketeket, és mondjuk olyan kaja után, olyan 1-2 fele, hát érdemes egy tükör fele nézni, hogy tudtok javítani? Simán rájavíthattok ugyanazzal a festékkel. Rá lehet javítani egy pici ecsettel, vagy esetleg rá lehet javítani szemhéporral. Szokták tőlem kérdezni, hogy mennyire vízálló ez a festék. Nos, mivel vizes bázisú a festék, tehát hogyha egy kevésnyi nedvesség kerül rá, nem lesz semmi baja. De hogyha kint állsz az esőbe, akkor több mint valószínű, hogy le fogja mosni az eső. Nos, megrajzoljuk ezeket a fő vonalakat. Amikor kezd egy picit száradni az ecset, lehet csatírozni. Mindig van egy ilyen ecsetünk is. Ezzel is lehet szépen dolgozni. Mert ugye nem feltétlenül mindig van nálunk olyan ecset, ami szükséges. Csinálunk majd mindjárt cuki új fogakat az Andinak. Ahhoz viszont egy másik ecsetet fogok használni.
Esetleg bármilyen kérdésetek van, nyugodtan, szívesen válaszolok. Andi azt mondta, hogy szereti a kéket, úgyhogy arra gondoltam, hogy elsősorban rajzolok rám, mivel ugye cukorkoponyát ígértem, személynél megcsinálom a díszítést. Világos kék és sötétkék metál festéket fogok használni, lesz itt előkészítve neon is. Hát, hogyha kell. Ha túl sok festékkel túl sok vizet vettem föl, akkor le lehet itetni egy papír zsebkendővel, egy nedves törlőkendővel. Természetesen használat után, tehát ennek ilyenek kell lennie, használat után vissza kell szárítani. Hiányolják. Gyertek nyugodtan közelebb. Nagyon sokan féltek az ilyen szimmetrikus mintáktól, de egyáltalán nem kell félni, mert a nagyművészek se voltak mindig rendben a szimmetriával. Arra ott van a Photoshop, tudjátok. Szabad kézzel. Most valami hasonlót fogok csinálni díszként a szemek körül, mint amit láttok itt mögöttem. Mellesleg annak az alapja, ez vegyes technikákkal készült, az alap fújva lett ebrással. Ha valaki ebrással szeretné, akkor jöjjön, konzultáljon. Ez egy kicsit hosszabb előadás. Ide még rakunk egy pöttyöt. Nyugodtan kinyitatod a szemedet, az már tényleg megszáradt. És mivel megszáradt itt a szeme körül, nézzél föl vagy jobbra, finoman visszajavítom. Hálás lesz ezt lemosni. Ha ockodtok szem körül, akkor ezt meg lehet csinálni egy szemceruzával, és össze lehet dolgozni. Megyek a következő színre, és csinálok. Sárga pötty jó lesz mellette? Neon sárga? Igen? Nagyon sok olyan rendezvényre járok, ahol gyerekeket festek, és iszonyú cukik, mert hogyha van konkurenciám, akkor anya, oda menjünk át, mert a néninek olyan szép színei vannak, és olyan szépeket fest. Látjátok? Látjátok a színt? Ez tényleg világít. Lehet bármilyen köveket is ragasztani. Bőrbarát ragasztóval, azért bőrbarát ragasztó, mert biztonságosan használható az arcon, testen, bárhol. Latex nem ajánlatos latexet használni arcfestékre, mert a latex az kaucsuk alapú, ez pedig vizes. Arcfesték alá nem kenünk krémet, csajok, sem alapozót. Ugyanis tudjátok, olaj meg vizes dolgok, azok nem barátok. Aki izzad nagyon, az izzadósoknak vannak egyéb trükkök, mint például vannak olyan krémek, amik lehetővé teszik azt, hogy hosszabban rajta maradjon bármilyen termék. Ez lehet arcfestés, ez lehet egy alkalmi smink, egy színpadi smink, és smink forgatáshoz, vagy bármi. Ezt úgy hívják ezt a krémet, hogy anti-shine, tehát ez tompítja a bőrnek
a kicsapódó olajait, először azt szívja föl a bőr, vannak ilyen szuper ecseteim, szerintem még a fiúknak is szokott tetszeni, hogy egy mozdulattal most szirmokat itt festek, és még mindig van az anyaga. Erre is rakunk, mert miért ne? Mert úgy jól néz ki, meg azt csinálunk, amit akarunk, jól mondom? Így. Egy kis narancssárgát is tolunk bele. Ecset van bőven, majd utána úgyis elmosom őket. És utána mindjárt csinálok az Andinak fogakat. Szegénynek nincsenek fogai. Koponya fogak nélkül. De azért lehet ebbe ez hardcore-osabbra is csinálni. Ez jó. Amikor magatok által kitalált karaktert, vagy valamilyen stílusban csináltok karaktert, érdemes komplementer színeket használni. Ez azt jelenti, hogy egymást erősítő színeket, amik kihangsúlyozzák és kiemelik egymást. Mint például, gondoljatok a karácsonyfára, piros meg zöld, bizonyos áruházra kék-sárga, nem mondtam reklámértéket, ugye? Így. Andi, rózsaszíned is van, kék is van, sárga is van. Szeretnél valami színt? Nyugodtan beszélhetsz, ez már rég megszáradt. Nem látja magát. Neki tetszik? Még nem látja magát. És most jönnek a kis finomságok, mert én most itt kiveszek egy teljesen más színű festéket, amit normál esetben nem nyúlsz rá, mert ugye az apró részletek, ördög apró részletek, egy picit föl fogom turbozni, hogy azok a szirmok egy kicsit élettel telibbek legyenek. Én egy ilyen sötét, kék, petrol, kékes színt választottam most, és a szirmokba egy-két ilyen kis árnyékot rajzolok. Így. Közben nézem, mennyi idő van. 12 perc, ez nagyon sok mindenre elég, még 12 perc. Így. Még három emberre, igen, ha belehúzok. Szeretnél? Nem. Ilyenkor mindig nagy a szájuk. Persze, családi vállalkozás, igen, gondoltam. Hiányolok leveleket. Egy ilyen, ugye ez az egyik kedvenc színem, ez ilyen fiúk, ez ilyen dögös. Dögös zöld, metál zöld. És ilyen villám gyorsan, ilyen kis finom leveleket ide mellé, ez így földobja. Bármi kérdés van, nyugodtan tudok multitaskingolni, meg 8 fele figyelni. Így ide el csúszó levelek. Mindenki másfajta ecsetet szeret használni, de egy idő után
rá fogtok érezni, hogy mi az, ami esetleg jobban kézre áll nektek. Ha valami hiányos a dekoráció, szóljatok! És most Andi kapsz fogakat. A fogakhoz kell nekem egy nagyon vékonyka, finom ecset. Egyet középre? Hát azért szebb lettél, mint az egyet középre mosolygós fogsor. Mit lehet csinálni azokkal az ecsetekkel, amiben már valamennyi festék van? Sprécni. És visszaéleszted a festéket. És így már lehet is festeni vele. Nem kell, nem húzni szó. Kicsit besötétítjük. Így. Mi van akkor, hogyha lenyalod a festéket? Semmi nem történik. Gyerekkorodban több koszt nyelsz le, mint egy bögy festék. És különben is bőrbarát, bögytől nem lesz semmi bajod. És most bocsánat, hogy által fogok nektek állni, de most a fogaknak a helyét fölfele rajzolom. Itt majd mindjárt fogok satírozni jobbra-balra. Ezért igyekszek szimmetrikusan dolgozni. Itt nem látszik, de itt majd fehérrel fogom megcsinálni. És mivel olyan szépen mutatnak dolgok, itt-ott fekete highlightot fogok neki rakni. Ez egyrészt csinál neki egy kis kontrasztot, ettől egy kicsit megtöri ezt a plasztikusságot, tehát kicsit élettel telibb lesz a dolog. Tudjátok, Mickey Mouse kontúrok nélkül, vagy patica pöttyök nélkül nem jó. Így. Fogok egy kicsi csapott ecsetet, amit most hirtelen nem találok, de tudom, hogy van. Megvan. Nedves ecsetet. Bátran, mint a gyerek. Keveset rakok rá, és figyeljetek, trükk, elkezdem lefele satírozni egy kicsit. Félig száraz a festék. Ilyen hatása van, amikor félig satírozok, épp hogy van rajta valami. Ezek a festési technikák, ezek nem csak ilyen esetekben jönnek jól, nem tudom, hogy szoktatok-e modelleket, vagy bármi kis kütyümütyűt festeni, ezek mind oda is megfelelőek. Na, de én ütősebb fogakat akarok. Ütősebb fogakat akarok, úgyhogy... Aha, ez az a méret. És igen, csináltam satért oda, de megint visszatérek a fehérre. Ebből sosem elég ebből a fehérből. Tehát így mutatom, hogy már készültem, hogy ki fog fogyni, és van még egy pontatlan. Így. Ez a fog méretes ecsetem. Még egy kicsi kell bele. Kicsit elhúzom. És már is egy kicsikét jobban néz ki. Most figyeljetek egy picit, így. Másik oldal. Ennyi fog legyen még rajta, ide még rakunk egy kicsit, ide még kifér így ennyi. Ide már csak egy. Visszatérek a fekete vékonyka ecsetemhez. És csak
kicsit tolok egy-két körvonalat ide, egy kicsit élethűbb legyen, szépek legyenek a fogai. Drága egy jó fogorvos. Így. Ezt lehet porral is még turbózni. Jaj, még azt elfelejtettem nektek mondani, hogy ha esetleg nem akarjátok magatokkal vinni az arcfestéket, mondjuk egy rendezvényre vagy valahova, akkor hogy lehet esetleg a festéket villámgyorsan kijavítani? Hát egy áttetsző puder, fiúk, az a fehér színű valami az. Az, hogyha bármilyen anyagra fölviszed, az főszívja a nedvességet és a zsíradékot, és először azt fogja megállítani attól, hogy a smink elkezd rohanni jobbra-balra. Igen, testfestékre is lehet használni. Mindjárt készen lesznek a fogacskáid. Így. Igen, kézzel is nyugodtan. Nincsen szimmetrikus arc. Hát jövök a másik oldalra, hogy lássátok. Tetejét szépen megcsinálom. Az egyediség az attól lesz, hogy nem lesz minden szimmetrikus. Egy kicsit jobbra, egy kicsit balra. Természetesen most nem egy ilyen nagyon szabályos jelre gondolok, mondjuk egy karakternél egy ilyen szabályos jel, mert az annak a karakternek a kvázi a jegye. Így. Még egy fogacska, még egy kis erezet, ide egy kicsi ilyen, egy kicsi olyan, és tulajdonképpen egy dolgot tudok még csinálni. Vissza a Jolly Joker fehérhez, egy másik tiszta ecsettel, és most csak így egy ilyen az utolsó simítások, 4 percen van, szuper. Itt-ott egy kicsit belenyúlunk, így. Azért csinálom ezt, hogy olyan... Ó, az órodat még ki kell javítanom. Biztos kéz, így. Szép orrocska, így. Jobbra, balra, és kész is. Csókd be a szemed. Igen, mindjárt leveszem. Ezt lehet hajba is. Csókd be. Ezt az apukák szokták szeretni, amikor a gyerekeket teletolom csillámmal. Mindig mondom nekik, hogy elnézést kérek a kocsiban lévő csillám mennyiségről. Mosolyognak, de szerintem... Így. Csillámot hogy lehet a legegyszerűbben felvenni? Hogyha eset nem kell egy nagyon ördöngös dologra gondolni. Benedvesíted az ujjadat egy picikét. Van neki rózsaszín. Virágok, szirmokhoz rakunk egy keveset. Így. És tulajdonképpen én készen is vagyok. A minta kész. Nem tudom, egy tükröt tudunk hozni. Kira, hozd nekem egy tükröt. Kira. Valaki, aki a pultomnál van, szóljon már a Kirának, hogy hozzon ide a színpadra nekem egy tükröt. Legyen szíves. Senki. Magamra maradtam. Jó lesz? Telefon is jó lesz? Köszi. Te fogd meg. Fordítsd meg, de ha akarod, őt is fotózhatod.
Jó, megmarad, de akarod, leszedjük, vagy maradhat? Odakint leszedjük? Nem mered magadon hagyni, mi? Kérdésetek van-e? Van még egy percig, enyém a színpad még. Köszönöm. Nincs kérdés? De jó? Igen? Gyere közelebb, nem hallom, ott valami ízé van. Nagyon jó kérdés, amikor felkérést kapok, akkor naponta hány ilyet csinálok? Kétkezes vagyok, és itt rontottam el az a többiek esélyét, mert két kézzel egyszerre tudok festeni. Rekord 30 ember, 2 óra alatt. Ültem, mostam az ecseteket, és megkérdezték, hogy mondom, kész vagyok. Változó. Változó az arcfestésnél, változó a sminknél. Egy színházi smink, mondjuk normál esetben 45 perc, meg tudom csinálni 5 perc alatt, de 10 perc alatt is megy. Ha van 4 órám, akkor igen. Gyöngyöket, köveket milyen típusú ragasztóval? Bőrragasztó, bőrbarát. Gyerekek, nem lehet más anyagokat használni. Azért a bőrünkkel ne toljunk ki. Szeretjük, egy életen át ott van velünk, csak bőrbarát dolgok. Tehát a háztartásban található anyagok, meg a műhelyben, rakbenzin, stb. Nem. Bőr. Arra figyeljünk. Tehát nem fixálok sminked babahintőporral, HD kamera és a vagu nem szereti, hanem olyan ragasztókat kell keresni, ami bőrbarát ragasztó. Amit amúgy meg csillámtetkorra lehet használni. Egy pötty, kicsit meg kell várni, hogy picit megszáradjon, és rá lehet rakni a köveket. Szempillarragasztó, ugyanaz a latex alapú, latex bázisú ragasztó, azzal vannak azok a kövek ragasztva a festés alatt.